Adventköszöntő koncert a Csurnai Premontrai templomban. Dr. Horváth Loránd Tödön nyugalmazott premontrai apát köszöntőjében a közelgő adventről beszélt. És ennek a üdvösség történeti eseménynek évenkénti megemlékezése a karácsony. Jó az, hogyha azt is tudatosítjuk magunkban, hogy nem vagyunk egyedül. Krisztusban egymásnak testvérei vagyunk, de ugyanakkor egy szívvel, egy lélekkel az Atyának a gyermekei. Testvérek és Atyák és a Szentléleknek a templomai vagyunk. Arra is kell gondolnunk a mai napon, örömmel fedeztem fel a napló jegyzeteimben, hogy 20 évvel ezelőtt is együtt ünnepeltük itt a Prékosság rendházában az advent köszöntőt, amikor is a Prékosság, a múzeum együtt ünnepelt és rendezte meg az adventi köszöntőt, amikor valóban advent első vasárnapja előtt egy nevezetes esemény volt, mert mindig a múzeum részéről akkor igazgatónő Szalonta Judit révén valakiket meghívtak, művészeket, képzőművészeket, festőket, alkotóművészeket, és azoknak a kiállításából is láthattuk, hogy mennyire átszövi a vallásosság az különböző művészeteket, és ma is így érezhetjük, hogy a Prékosság és a múzeum és a keresztény értelmiségiek szövetsége társul, és ebben benne van a művészet is, amitől hallani fogunk, szép zenével ünnepelünk. Örömmel várunk ugyanis Jézus Krisztus születésnapjának a megünneplését, örömmel. Éppen ezért megdöbbenve hallottam a hírekben, rádió híreiben, hogy Brüsszelben, Belgiumnak a fővárosában az idei adventtől kezdve már nem karácsonyi vasárnap lesz, hanem téli vasárnap. És így okolták meg, hogy ez a szó, hogy karácsony sértheti a közöttünk most már nagy többségben lévő más hitűeket, akik hallatot meg az ő prófétáját fogadják el. Ide jutott az a Belgium is, ahol három virágzó egykori, most is meglévő, de a csodálatos szép épületek, a premontrai prékosságok, apátságok kevés rendtárssal, de amikor korábban még igazában méve Nyugat-Európa is keresztény volt, és annak vallotta magát, akkor onnan indultak ki misszionáriusok ezekből a premontrai apátságokban, hogy Indiában, Afrikában is hitérítő misszionáriusok legyenek. Máshova is elvigyék az örömhír, hogy Isten mi a második isteni személy emberére. És ebben mindnyájan részesülünk. A megtestesülés,
a megváltása gratitkában. Jó tehát így összefogottan, ha kevesebben is vagyunk, hogyha másoknak a hibája az, hogy már a karácsony lassan elveszíti az igazi lényegét, a megtestesülés megünneplését, mi összetudunk fogni a hitben, a reményben és a szeretetben. És így ünnepelünk ilyen lélekkel, összefogva a művészetekkel, hogy örömmel gondolhassunk, hogy közel van hozzánk az Isten. Annyira közel van, hogy amikor megkérdezték a mi Urunkat, hogy mikor jön el az Isten országa, Jézus így válaszolt, Isten országa köztetek, bennetek van. Ennek ellenére mi is úgy vagyunk, hogy néha megfeledkezünk arról, hogy Jézus Krisztus nem csak eljött és megváltott bennünket, hanem itt is maradt. Itt maradt a szívünkben, lelkünkben. Ő maga ígérte meg, aki szeret engem, és megtartja Atyám parancsait, azt mi is szeretjük, és benne fogunk lakni. Az emberi szív az elsősorban az Isten országa. De mi tovább akarjuk, így kevesen is, de élő hittel terjeszteni, hogy Jézus Krisztus azt akarta, hogy az egész föld minden lakosa Isten országa legyen. Nagyon kedvesek, szépek, úgy nevezünk mi, hogy a mi officiumunk, ami magyarul annyit jelent, hogy kötelesség. Egy olvasmány, amit nem kötelességből, hanem mélységű hittel imádkozunk, Szent Ágostonnak egy elmélkedés. Annak a Szent Ágostonnak, akik tudjuk, hogy nagyon közel áll a premontrei rendhez, mert hiszen az alapítónk Szent Norbert, ahogyan egymással szemben is van az oltárunk, Szent Ágostonnak a reguláját vette át, hogy az általa alapított szerzetes rendben az ő szelleme, Isten szeretete tartsa össze a rendtestvéreket. Hallgassuk meg egy nagyon szép részletet, amit ezen a héten Szent Ágostonnak a Vilda beszédeiből, Szent beszédeiből olvasnunk kell, de szívesen, boldogan olvasunk, és ezt osszuk meg azt az örömet, ami az Ágoston atyáról, az ő szívéből felénk is állott. Lélekben azt az örömet már talán meg is kezdtünk, mert egyrészt akit szeretünk, ahhoz már közeledhetünk. Másrészt pedig, amit majd ott boldogan fogunk majd látni, azt most már most készülünk, hogy megismerjük. Advent egyik vasárnapja az örvendezés vasárnapja. Éppen ezért már most örvendezünk az Úrban, hogyha az Úr tőlünk mit kíván? Azt, hogy ismerjük el, hogy ő soha sincs távol tőlünk. A te cselekedeted miatt van az, hogy távol van tőled az Úr. Szeresd az Urat, aki majd közeledik hozzád. Szeresd őt,
akkor majd benned él. Az Úr közel, ne aggódjatok semmitől. Akarod tudni, hogy mennyire veled van Isten, akkor, ha szeretsz. Íme, Isten maga a szeretet. Azt fogod majd nekem mondani, tudod-e, hogy mi a szeretet? A szeretet az a valóság, amivel mi szeretünk. Mit szeretünk? A kimondhatatlan jót, az ajándékozót, minden jónak, jóságos teremtőjét szeretjük. És neked minden örömet meg kell hálálnod, mert tőle kaptad mindazt, aminek te örülsz. Kedves testvérek, az Advent köszöntőkre emlékezünk, akkor egységben, mind a prépasság, mind a múzeum, mind a keresztény értelmiségiek, a szövetsége is együtt ünnepelt, Advent köszöntőt tartott, és mindig valamilyen művészeti ág belekapcsolódott ebbe az ünneplésbe. Ma is így legyen, lélekben, hitben, reményben és szeretetben, testvéri szeretetben és az Isten ifjúságnak a örömében készüljünk fel karácsonyra, hogy ne csak a mi szívünkben, ne csak a mi országunkban, hanem Európában mindenütt. Maradjon meg a karácsony, karácsonynak, és ahol még karácsonynak nevezik, azt is megmutassuk, hogy minden ajándékot, amit szeretteinktől kapunk, annak végső forrása az, aki nekünk saját fiát adta, hogy megváltottak Isten gyermekei legyünk. Mai műsorunkban a győrújfalui Örömhírnökei Együttes koncertjét mutatjuk be. Thank you.
estét kívánok! Sok szeretettel köszöntök én is mindenkit. Engedjék meg, hogy egy pár szót mondjak itt a koncert előtt. Szeretném megköszönni ezt a meghívást, hogy már második alkalommal lehetünk önöknél ebben a kedves városban, és bízom benne, hogy ebből most már hagyományt sikerül majd teremteni, és valóban egy új műsorral érkeztünk önökhöz. November 24-e van tulajdonképpen, advent első vasárnap előtt vagyunk egy héttel, próbáltunk műsorunkat úgy összeállítani, hogy egyfajta ráhangolódást legyen az adventre és a karácsonyi ünnepekre. Én nagy-nagy szeretettel ajánlom önöknek figyelmébe, és jó szórakozást kívánok!
a hó, mit vártunk lenn a sár helyett. Megjött a hóesés, és aki égre néz a szemét, nem tudja nyitva tartani. Mert a hó vastagon kavarog, végre az, az, amit akarok. Ez egyszer az, amit akarok. Eljött és gazdagon kavarog. Vasárnap délután, és semmi lárma nincs, csak leszek, és gázolsz kristály szőnyegen. Ahhoz, hogy így legyen, várnom kellett nekem sár helyett, nagyon kívánni hóesést. Hát megjött gazdagon kavarog. Ez egyszer az, amit akarok. Végre az, az, amit akarok. Jött és gazdagon kavarog. Húz fel másik cipőt, gyorsan úgy készülődj, mint egy nagy út előtt, nagyon nagy út előtt, mintha más távoli várost hódítani. Indulnál, gyere, vágjunk neki. Gyermekek,
kiáltanunk ezért nem lehet. Miért zavarnánk pont mi meg ezt a legszentebb ünnepet? Legyen ünnep az égben és ünnep a földön, bár engem rég nem érdekel. Ahogy égnek a gyertyák, sok könnyen kicsordul, miért? Miért nem lehetsz most közel? A dolgok úgy szakadnak félbe, mint az élet. Lehet egy nagyszerű, de még sincs rá adás. Már azt is eltűröm, hogy csak a lelkem lásson téged. Együtt lennünk, mert az el nem tűrné más. Én is beálltam, és beállsz te is a sorba, hogy ki melletted áll, annak fog kezét. Ha a kép előtted lassan összefolyna, nem kell felelned senkinek a véletlen könnyed. Hiszen erre vártunk, s ma végre összegyűltünk, hogy egy évben egyszer boldogok legyünk. Itt állnak körben a gyermekek, kiáltanunk ezért nem lehet. Miért zavarnánk pont mi meg ezt a legszentebb ünnepet? Legyen ünnep az égben és ünnep a földön, bár engem rég nem érdekel. Ahogy égnek a gyertyák, csak könnyen kicsordul, miért? Miért nem lehetsz itt közel? Lehet ünnep az égben és ünnep a földön, de te messze vagy, nem érdekel. Ahogy égnek a fények, én is elégek, ha nem lehet, miért nem lehetsz most közel?
messze zsong a hálaének. Az én kedves kis falumban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falumban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak, vének. Az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság istenének. Mintha itt len a nagyisten szent kegyelme súgna, szállna. Az én kedves kis falumban minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja. De jó volna ünnepelni odahaza. De jó volna tiszta szívből, úgy, mint régen, fohászkodni. De jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni. De jó volna játszadozó gyermek lenni. Igaz hittel, gyermek szívvel, a világgal kibékülni. Szeretetben üdvözülni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra. Ez a gyarló ember, ember lenne újra. Talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet. Egy erő hatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás. Nem volna csak ennyi. Imádni az Isten. És egymást szeretni. Karácsonyi reggel, ha valóra válna, igaz boldogság szállna a világra. Boldog asszony, kincse kicsi még altatná.
kiderül, kár mondani már. A magyarság szépen menekül, úgyis jó talán, úgyis jó talán. Nagyon szépen köszönjük, elérkeztünk műsorunk végére. Ezzel a dallal, ami most következik, szeretnénk Önöknek áldott békés egészségben és gazdagságban gazdag, boldog karácsonyt és még boldogabb új évet kívánni. Nagy-nagy szeretettel. Fivérem nap és nő. A sok gyötrelem és gond. Thank you.